Üdvözlök mindenkit! Egy különleges hely előtt állunk. Mi okozza a helynek a különösségét? A hely különösségét az okozza, hogy előttünk van egy olyan lámpa, amely lámpa unikális. Unikális, és ezt a lámpát szeretném most bemutatni, ez egy IV fénylámpa. Hoztam néhány kelléket, hogy hangulati alapozást csináljak. A korszak, az IV fénylámpák korszakára egyik jellemző ugye a cilinder. A cilinder, amely az akár egy szimbolikus tárgynak is tekinthető, szimbolikusnak azáltal, hogy az ember valóságos magasságát virtuálisan megnöveli 20 centivel, és ennek alapja van, alapja a 19. századnak a rendkívülisége, amely egy olyan ugrást, egy olyan lépcsőt hozott az emberiség életébe, amelyet akár a cilinderrel is jelképezhetünk. A másik itt fölvonultatott kellék az utazóláda. Ennek egy kisebb variációja a korokra jellemző utazókoffer, amely az embernek a mozgását, a szabadságát, mondjuk így, hogy a világegyetem meghódítását is akár jellemezheti. Mondhatná erre valaki, hogy nyilván a görög hajósok ugyanígy a mozgás körletet, a szabadság körletet növelték, azonban van egy alapvető különbség a kettő között. Az utazó láda, vagy ennek kisebbített, csökkentett változata a bőrrel bevont utazó koffer, ez a gépi korszaknak a kezdetét jellemzi. Ugye, hogyha megnézzük az utazó koffert, látjuk rajta, hogy minden gépi munka rajta, párosulva a kézi munkával. És itt egy nagyon fontos lépcsőhöz értünk. Mit jelent ez a 19. század? A 19. század rendkívülisége abban nyilvánul meg, hogy egyidejűleg van jelen a precíziós kézi munka, de már megjelenik a gépi munka termelékenysége, és a kézi munka fantáziáját bele tudták építeni a gépi munkába, amely ma ugye nem jellemző. Könyveket is hoztam magammal. A könyvek egy része szintén erre a korszakra jellemző. A legfontosabb, a Tudományok enciklopédiája. Nyilván valaki mondhatná, hogy a Tudományok enciklopédiája a Britannica vagy a francia nagy enciklopédia, de mi magyarok vagyunk. Magyaroknak a Révai nagy lexikon az a darab, amelyik rendkívüliségével, egyediségével, páratlanságával megismételhetetlen. Az ismertek enciklopédiája. Szükségünk lesz rá. Másik kötetünk, amelyet bemutatnék, megint egyetemes jellegű. Miért egyetemes jellegű? A kötést, ha megnézzük, a kötés barázdáltságát, a kötésnek az aranybetűit, a kötés előlapjának nyomatait, ez mind-mind a régi korokra van. De ugyanakkor a kötés belsejében lévő irodalom, ez az irodalom, ez már gépi úton készült. A gépi úton készült irodalomból mi kiemelünk majd egy fejezetet, amely a Természettudományos Könyvkiadónak ezt a kiváló kötetét, Zsillaume Elektrotechnika című könyvének egy darabját, mágnesesség és elektrotechnika összefoglalását adó könyvnek, egy darabját tartom a kezembe, ezt fogjuk majd föllapozni. Ezen kívül hoztam néhány írást. Ezek az írások, ezek saját műveim, élet és tudomány, illetve más írások, amelyből majd fejezeteket fogunk felolvasni, hogy az IV fénylámpa hogy működik. Még egy apróságra fölhívnám a figyelmet. Az előbb nem tudom az olvasók, illetve a hallgatók mennyire tudatosultak a kalap belsejének látványával. Ugyanis a kalap belsejében a kalap királyi, és fölötte egy heraldikai szimbólum látható, a kalap király, illetve alatta a Kolozsvár felirattal szembesültek. Mind a kettő nekünk magyaroknak ugye sokat jelent, nem Kluzs van beleírva, Kolozsvár. Nem véletlenül mondom Kolozsvárt, ugyanis az IV lámpák korában Nagy Magyarországon nagyon sok olyan vidéki város volt, gondolok Nagy Magyarországra, ahol már megjelent az IV fény, Brassó, Kolozsvár, Nagyszeben, stb. Most pedig nézzük meg, hogy tulajdonképpen mit látunk itt magunk körül, mitől különös a hely. Felmászok.
Le kell lepleznünk. Először a lámpát. Leleplezem a lámpát, amely, hangsúlyozom, most csak az oszlop. A lámpa bent található restaurálás alapján. De ki kell használnom az alkalmat, hogy itt fönt vagyok, és ezért pár dolgot elmagyaráznék, ismétlem megint nagyon hangsúlyozottan, tudatosan, hogy a 19. századról van szó, egy különleges korról. A hely is különös, a kor is különös. Most mi Budakeszin állunk, körülöttünk a reptér, hátunk mögött a Jánoshegy kilátója látható, és itt egy proletár környezetben egy telek előtt találjuk magunkat a kamerával együtt, ahol ez a öntött vas lámpa áll. A lámpa az, mint mondottam, bent restaurálás fog még kapni, de a helyét meg tudom mutatni, ahol a bal kezem tenyere található, oda fog kerülni a lámpa, erre a síklapra, ezt jegyezzük meg, mert innét folytatjuk majd bent a lámpával. Mit látunk itt? A legfontosabb. Az öntött vas oszlop. Az öntött vas oszlop az esztétikának egy különös fejezetét jelenti. Miért jelent különös fejezetet? A régi korokban a kőből készült oszlopok vaskosak voltak, nagy átmérőjek, de megjelent a 19. században az ipartörténet, mint mondom, egy különös fejezete, amikor ugyanazt az erőt, ugyanazt a függőleges erőt, ugyanazt a statikai teherbíró képességet át tudta venni a vas. De a régi formák, a régi esztétikai elemek, a kanellatúra, itt látható az ujjamnak a végénél, az egyes díszítések, a kíma, amely körbefut itt az oszlopnak a asztrágál hullámtag és pálcadag díszítéseinél, az akantusz levelek, ami itt fönt is található, valamint itt alul lent is, ugye a virágok felett, ezek a régi kor örökségét képezték, görög motivumok. Klasszikus görög motivumok, ami nem azt jelenti, hogy a bizánci, az egyiptomi, a római és egyéb művészetekbe, de akár gondolok még Ázsiára is, mert oda is átszármazott, Ázsiába is láttam én kímadiszt, buddhista templomnál, de akár ökörszemdiszt, amit most mutatok, ez is jellemző a buddhista templomokra. Tehát ezek a díszek a régi korok örökségét képezik, átszármaztak erre az oszlopra. De ugye a nagyon nagy különbség a kettő között az átmérő. A vaskos kőoszlop és a vékony vasoszlop. A kettőnek az áthidalását nagyon nehéz volt az épülettervezőknek, architektusoknak, művészeknek megcsinálni, és ezért többfajta taktikát alkalmaztak. Vagy ikresítették, egymás mellé két oszlopot tettek, vagy mint ennél a darabnál, üregelték a vasoszlopokat, és azáltal a vasoszlopok átmérője megnövekedett, a belseje üres volt, tehát nem kellett egy tömbbel, egy nehéz, vaskos, mindenfajta szempontból, megmunkálási, szállítási szempontból nehéz tömbbel küzdeni, hanem maradt a viszonylag könnyű öntött vas, mivel üreges volt, és ezen kívül megtarthatták a régi koroknak a díszítményeit, amely nélkül a 19. század embere szemben a mai emberrel nem tudott létezni. A mai ember ugye a sík, plán formákba gondolkozik. Én gyakran tréfásan azt szoktam mondani, hogy a ma embere billomán. A billománság általam alkotott szó, az azt jelenti, hogy bilgates, szándékosan mondom így, bilgates hívei és az ő szemlélete, az ő gondolkozása, az ő mondjuk így hatékonyságra való törekvésének eredményeképpen a formákat lecsupaszították, szikár, egyszerű, célszerű, funkcióban gondolkozó formákban tudnak csak az emberek gondolkodni, elfelejtették a múltat. De most mi lépjünk vissza a múltba. Mit látunk itt még? A díszítményeket bemutattam, de azért egy kimaradt. Nevezetesen itt fönt a gyöngysor díszítmény. A gyöngysor, vagy németül perlenschnur díszítmény fut itt körbe a legfelső egységen. Egységnek ugye én most az esztétikai egységet nevezem, de ez itt statikai egység is, hiszen darabokból állították össze az oszlopot. Ez a perlenschnur, vagy gyöngysor díszítmény kis apró golyócskákat jelent,
ugyanaz, és a neve is innét van, mint hogyha a nyakba elhelyezhető nyakláncnak egy felfűzetlen, itt beöntött darabját láthatjuk. Nagyon fontos a régi tárgyak díszítésénél a tórusz. Mutatom. A tórusz, ez az ívmenet, ami azt jelenti, hogy a konkáv és konvex szavakkal játszva, hogy egy mélyített olyan ívmenet, amiben mi belelátunk. Ez ugye a tárgyaknak a plaszticitását hallatlan mértékbe kiemeli, hiszen a régi tárgyaknak mélységük volt. A mélység az azt jelenti, hogy ránézünk a tárgyra, és nem egy síklapot, nem egy kockát, mint a mai Auchan és egyéb fajta bevásárló központoknál látunk, hanem belelátunk a formákba. Belelátunk, a formák élni kezdenek, hiszen mélységük van, ugye az asztalos kifejezése a mélység. A bal kezemmel ütögetek egy pár téglát. Aki itt elhalad az úton, fölpillant, látja, hogy piros tégla. Mit kezdek ezzel a piros téglával? Semmit. De nem ilyen egyszerű az így. Megmondom miért. Először is, a szélső téglákat látjuk, hogy ék alakúak. Mitől ék alakúak? Azért ék alakúak, mert a régi korok embere nem tudott, mint mondottam, egyszerű formákba élni. Megbolondult az egyszerűségtől. A mai kor embere megbolondul a bonyolultságtól. Nyilván ellentmondások vannak, gondolok itt Bill Gates találmányára a számítógépnél, amelynél szükséges a bonyolultság, a szükségtelen túlbonyolítás. A régi kor embere az esztétikai túlbonyolításba élte ki ezt az irányú szenvedélyt. Ez az ék alakú tégla, ez egy boltozat tagja. Itt negatív boltozatként működik, azaz azt jelenti, hogy lefele szélesedik a tégla, fölfele keskenyedik. A pozitív boltozatnál, amit mutatok, pont ellentétesen áll a tégla, de ez boltozat lezáró tégla, ezért áll fordítva. De ez a tégla különleges. Különleges azért, mert a századfordulón a millennium alatt égették, és Budapesten a főgyűjtő csatornának a része volt, ugyanez a típusú tégla rengeteg helyre elkerült. Ott kezdték a téglagyártók, Kőbányán a téglagyártó gyárnak az első termékei a főgyűjtő csatornába kezdték, és utána rengeteg épületnek a díszítményébe belementek, mert a főgyűjtő csatornába savas és lugos anyagok kerülhettek, tehát a téglának nagyon ellenállónak kellett lennie. És ez a típusú tégla olyan ötvözetből van, most ötvözet alatt nem a fémet értek, hanem a kaolin, vasoxid, szilíciumdioxid, stb., amelyből áll a tégla, mondjuk így populárisan agyag. Ez olyan anyagok, ásványoknak, földpátoknak az egyvelege, amely bírta a savat több száz évig. A régi tárgyak nem azért készültek, hogy megvásároljuk az Auchanba, egy hétig használjuk, és utána kihajítsuk a műanyag aprólékaink többi kupaca közé, hanem azért készültek a régi tárgyak, hogy egyszer megveszük és az örökké valóságig használjuk. Ez a tégla az örökké valóságnak készült. Itt a funkciója az, hogy boltozatot képez az általam ütögetett lap mögötti transformátor térnek, ahol az iffénlámpa áramát alakítója található a restaurálás után. Most ez ki van szedve, felújítás alatt áll, és majd a következő snitbe be fogom mutatni. De még itt állunk tovább ezen a helyen, mert még egy pár dolgot azért mutatnék. Az egyik dolog, a csavarok. A csavarokat és a szegecseket a régiek nem bírták eltüntetni. Ma megnézünk egy tárgyat, nincs rajta csavar. Megnézünk egy autót, sehol egy csavar. Valamiért, nem tudom miért, a mai kor embere szégyenli azt, hogy a tárgyai szerkezetek. A régi kor emberei kihangsúlyozták a szerkezetet. Alapvető különbség. Mondhatná erre valaki, aki ontológiával foglalkozik, hogy a mai kor hazug, hiszen elhazudja, eltakarja, elsimlizi, ugye új szóval, a szerkezetet, a konstrukciót, helyette föltesz egy műanyag burkoló lemezt. A régi kor embere nem, ő kihangsúlyozta a szerkezetet. Amit majd a későbbiekben mutatok, mind ilyen hangsúlyozott szerkezet. Nézzük meg ennek a hangsúlyozott szerkezetnek egy pár elemét. Látható itt egy függőleges csap, ahol a bal kezem mutatója látható,
A csap vége díszítménynek van kiképezve. Láthatók árambevezetések. Az árambevezetések, szintén a bal kezem pihen a porcelán szigetelőkön, nem sunyin az oszlop belsejébe vezettek, kihangsúlyozottak. Igen, itt áramról van szó. Nem egy formatervező álmodta meg az oszlopot, és a formatervező agyába csak a forma élt, hanem egyidejűleg volt jelen a forma és a funkció. Az árambevezetésekről pár szót szólnék, mert különös. Páratlan. Mi adja a páratlanságot? Először is, amit én fogok, ez a szigetelő, ez egy nagy feszültségű szigetelő ugyan, de mégis itt azért alkalmazott, mert itt nincs nagy feszültség, itt nagy áramerősség van, de a nagy áramerősség semmiképp nem csinálhat rövid zárlatot, mivel hihetetlen következményekkel jár. A hihetetlen következmény az az olvadt fém szétspriccelése, vakító fényjelenség és hangjelenség, tehát ez mindenképp kerülendő volt, független attól, hogy tönkrement a szerkezet. Az áram az általam ütögetett lemez, a lemez hang talán hallatszik a kamerába, lemez mögötti transformátor és egyenirányítóból jött ki a bemutatott egy-kettő darab kivezetésem. Az egyik a föld volt, úgyhogy ez most nincs is bekötve, és nem is lesz bekötve, hiszen az csak a restaurálás után egy irányfényt fog adni, mert az IF fénylámpa állandóan nem éghetett. Rendkívül nagy fogyasztású, nehéz a karbantartása, ezért hagyták el a régiek. Tehát, az áram kijön ezen a porcelán szigetelőn, amit mutatok, átmegy ezen a díszes kis réz, mondjuk úgy, hogy oszlopon, folytatódik ezen a spirális vezetéken. Miért spirálisak a régi korok vezetékei? Hogyha megnéz az ember egy régi kor bármilyen vezetékét, akár egy villanymozdonyon, akár egy világító berendezésen, akár egy operaházi termen, mind spirálisak. Azért spirális, mert a spirált, hogyha én mozgatom, gondolok itt arra, hogy a szél mozgatja, valami ráesik, bármi történik, akkor nem egy ponton hajlik, hanem eloszlik a mozgás, nem törik el a vezeték. Ezért spirálisak a régi korok vezetékei egyfelől. Másfelől visszatérek mondani valómra, hogy a régi kor embere nem szerette az egyszerű formákat. A vezeték maga is különös. Nem az Auchanba, vagy nem egy elektrotechnikai boltba vett vezeték, hanem egy ezüstözött vörösrész vezeték. Ezüstözött, mert az ezüst jól vezeti az elektromosságot, ezüstözött azért, mert védi a rezet a korróziótól, és ezüstözött azért, mert a régi kor embere az örökké valóságnak dolgozott, mint mondottam. A szigetelés megint különös. Majd csinálunk egy közeli felvételt, azon megláthatjuk, hogy a szigeteléseknek a vége egy kicsit szét van már foszolva. Az idő ellen a régiek sem tudtak védekezni. Az idő megrágta szerkezeteiket. Textil szigetelésű a vezeték, nem műanyag, textil. Nagyon sokfajta vezetéket ismertek. Akkoriban is már volt a műanyaghoz hasonló vezeték, ezt hívták okonit kábelnek, de ez nem okonit kábel. Ez egy gutta-percsa szigetelésű kábel, amely arról nevezetes, hogy a gutta-percsa a kaucsokhoz hasonlóan, a tenger alatti kábeleknek az egyik kedvenc anyaga, a kaucsokhoz hasonlóan a víz ellen védte a vezetéket, és ragasztóanyagként ragasztotta ki a külső részre a szint, amivel befestették a textilt, a belső részre pedig stabilizálta a textilt. Egy porcelán szigetelőt mutatok most, amely porcelán szigetelő nevezetessége az, hogy a restaurálás során került ide, mert az eredeti porcelán szigetelő tönkrement. Ez a mostani porcelán szigetelő a Moson-Magyaróvári rádióadóból általam mentett porcelán szigetelő. Ha tovább megyünk az áram útján képletesen, és mi vagyunk a szabad elektronok, hogyha lehet tréfálkoznom, belejutunk két darab olyan részvezetékbe, amely megint egyedi. Egyediségét az adja, hogy lapos a vezeték. A régiek nagyon szerették a lapos vezetékeket is. Nem csak körkeresztmetszetű, mint az előbbi vezetékeket használtak, hanem laposakat is. A lapos vezeték azért volt szükséges, mert a régiek általában kis feszültséggel
és egyenárammal dolgoztak. Ez az ifénylámpa, ez is egyenáramú volt, majd meg fogom mutatni és magyarázni, hogy miért. A lapos vezetékek tehát azért kellettek, mert nagy vezeték keresztmetszetre volt szükség, és ez körkeresztmetszetű kábeleknél a hajlítás miatt nem volt könnyen megoldható, de a lapos vezeték a kisebbik inercia mentén, szimbolizálom a tenyeremmel, nem mindegy, hogy így hajlítjuk a vezetéket, vagy így hajlítjuk a vezetéket, sokkal könnyebben hajlik lapjával. És ezért kellettek a lapos vezetékek. A általam bemutatott vezeték eredeti és historikus textilszigetelési lapos vezeték. Átvezeti az áramot egy papucsba. Ez a papucs ismét különleges. Nem a mai korok alumínium papucsa, de ma már se alkalmazzák, hanem préselt kötések vannak, így mondom, billomán kötések. Nem? Ez a kötés, ez billofób kötés. Mit értek ez alatt? Ez alatt értem azt, hogy rendkívül precízen megmunkált, örökké valóságnak készült, soha el nem dobandó, állandóan felújítható, áttekinthető üzemű, nincs burkolva, látható, hogy hogy megy az áram, ha üzemzavar van, mert azért volt üzemzavar régen is. Az üzemzavar rögtön látható, hiszen a két lap, ahogy összeszorítja a vezetéket, áttekinthető, belátható, hogyha a kettő között nem megy át az áram, vagy füstölögni kezd, vagy láng csap ki belőle, de látjuk. A csavar különös. Megmondom, miért különös. És a restaurátornak egy csavar, egy élet. Egy élet, egy szimbólum, egy jelzet. Azért jelzet, mert a csavarokat durván, így mondom, senkinek érje tőlem számon az évszámot, hiszen folyamatos az átmenet, cirka az első világháború végétől szabványosították. Ez nem azt jelenti, hogy előtte nem volt metrikus rendszer. De előtte rengeteg fajta menet volt. Sopwith, Whitworth, nem sorolom tovább. Tömegével voltak a menetrendszerek, és a jó restaurátor fejből ismeri a régi meneteket, ránéz egy tárgyra, látja a menetet, és tudja, hány éves a tárgy. Ez a menet eredeti, nem metrikus menet. Mit tudunk még itt nézni? A restaurálás későbbi során akrotérion díszítményt kap majd a tető, ez most félig kész, az akrotérion dísz megmaradt, később években fogom visszahelyezni. Két oldalt majd márvány díszítmény lesz, megmaradt egy része, a másik darabot azt meg tudom faragni újra, piszkei márványból. Ez a márvány, ez nagyon fontos a restaurálás, illetve a magyar historizmus történetében. Nagyon szép vörös márvány, numulit eszekkel, majd bemutatom. Amit még itt látunk, a tappancs. A tappancs azért fontos, mert a tappancs a régiek falait nem engedte szétesni, tehát összefogta a falakat. A tappancsba helyezett rud összeszorította a szétdőlő falakat. Itt látható egy tappancs. A tappancsok a régiek szellemében láthatók voltak, nem billománok voltak, nem a szerkezet belsejébe, és szándékosan mutatok ujjammal egy négyszöget, koszorút képeztek ki, hanem igenis a fal szélére kihozták az erőket, mondjuk így, hogy optikailag is, elhelyeztek egy tappancsot, a tappancs végére négyzetes csavart tettek, nem hatszögűt. A mai rendszer, a mai anyacsavarrendszer csak hatszögű szinte. Ők négyszögű csavarokat alkalmaztak, a négyszögű csavarba elhelyezett ruddal összehúzták a boltozatot, a két oldal egymáshoz közelített. Nem esett szét. 100 év múlva se esik szét. A forma, amit itt látunk, és amin a jobb kezem végig siklik, ez a forma tipikus szecessziós forma. Ennél a lámpánál keveredett a szecesszió és a historizmus. Ezért is különös a lámpa. Szecessziós formát találunk még a lámpán az áramkivezetéseknél. Ez a díszítmény ugyanazzal az ívmenettel, mint az előbb bemutatott, egy szecessziós formát mutat be. Itt látható arannyal befestve az a szecessziós díszítmény, ami nélkül a régiek nem tudtak élni.
A mai ember tud nélküle élni. A mai embernek ehelyett a szecessziós díszítés nélkül kiválóan alkalmas az, hogy ráírja, hogy international, szuper, 10% árengedmény, ajándék elemlámpa és ajándék borotvapenge jár a tárgyhoz. A régieknek nem kellett ajándék, se elemlámpa, ő nekik egy díszítmény kellett. A mai ember megváltozott. Ez a díszítmény egyébként a porcelánokat védi a lecsöpögő eső ellen. Az előbbiekben bemutattam ezt a hangot. Miért különös és miért különleges ez a hang? Ez a lemez, amit ütögetek, ez a, mondjuk így, bocsássam meg mindenki nekem ezt a kifejezést, a gyarmatosítók által betiltott azbeszt cement. Miért tiltotta be a gyarmatosító az azbeszt cementet? A gyarmatosító nem alap nélkül. Azt mondta, hogy az azbeszt, ismert az orvosi irodalomból, hogy azbesztózist okoz. Tehát az azbeszt olyan káros anyag, amit el kell távolítani, a saját gyáraink meg, mondja a gyarmatosító, majd előállítják a faforgács lapot, amely cementtel kötött. Ez még a historikus azbeszt cement, amit ütlegetek. A díszítmény még folytatódik két oldalt, egy a régi görög díszítményből, nevezetesen a futókutyából átvett, de a szecesszió által módosított és szögletesített, és a sarkain négyzetekkel, a szecesszióban nagyon fontos a négyzet, és a geometrikus szögbe végződő alakzatot tettek a régi folyamatos ívmenet, azaz voluta helyére. Volutának nevezik azt a díszítményt, amit én most a gyakorlatban itt tudok bemutatni, illetve itt. Az oszlopot kovácsolt vas elemek tartják, egyébként maga az oszlop öntött vas. Haladjunk lefele. Most pedig be fogjuk mutatni a ívfénylámpának a környezetét, mert környezet nélkül nincs ívfénylámpa. Minden ívfénylámpa olyan pompás, olyan pazar polgári környezetben volt, hiszen az ívfénylámpa drága volt, nem véletlenül volt gyertyát helyettesítő, karbidlámpát, petrólomot helyettesítő, nagyon értékes eszköz, amely csak megfelelő környezetben volt elhelyezhető. Ennek a környezetnek az egyik eleme, ez a vízlevezető csatorna. A vízlevezető csatorna az a régi korok egyik kedves mintája, egyik kedves ornamentikája, egyik kedves sarok lezárása vagy oldal lezárása képező félív és belőle két derékszögű sarokkal kialakított elem, amely alatt a hegyoldalról folyó csapadékvíz le tudott folyni a kivezető csatornákba. Középen virágdísz volt, mint mondottam, a régiek nem bírták az egyszerű formákat. Az áttört rácson lefolyt a víz, de középen volt egy tisztítónyílás, amely kiemelhető volt, és akkor a csatorna rendben tartható volt minden körülmények között. Ha tovább haladok, látunk jobb kezem felől egy olyan falat, amely nem bilfala, azaz nem egy sík fal, amin feliratok voltak, hogy hány százalékos az árleszállítás, és hogy éppen ma mit vásárolhatunk, hanem ezen a falon láthatunk egy arkatúra sort. Az arkatúra építészeti nyelven a boltívek sorát jellemzi, illetve mutatja, illetve jelenti. Ez a boltív, ami a jobb kezemnél van, ez az úgynevezett hattyúnyak boltív, míg a támpillérek azok az építészet több száz éves történetének darabjai. Az utolsó támpillér építő az én megítélésem szerint, és itt most a kedves nézőknek fölteszek egy kérdést, hogy vajon ki lehetett? Az én véleményem szerint Kós Károly volt az utolsó ember, aki még az erdélyi építészet historizmusából átmentve Budapesten is alkalmazta a támpillért. A mai építészetbe eltűnt, pedig a támpillér megnövelte a fal inerciáját, a kit momentet, a billentő nyomatékot, amely szándékosan mutatom így a kezemet, a földnyomás úgy ellensúlyozta, hogy elé
a bal kezemmel mutatom, egy szögbe álló másik falat épített, ez egy rendkívül praktikus elem. A támpillérbe különös köveket látunk. Mik ezek a különleges kövek? Mutatom az elsőt. Az első kő, ez a mohával bevont kő. A mohával bevont zöld kő, a régiségeket kedvelő, mondjuk így, hogy Don Quixote-i szemléletű embernek, olyan, mint a malaszt. Ez a kő Sóskútról, tőlünk durván egy 15 kilométerrel lévő bányából származik, és jellemzője az, hogy belül egy kis kazettával lezárt, majd későbbiekben fogom mutatni, hogy mit értek ez alatt a kazettával, lezárt kő, kis apró díszítményeknek hit motivumok vannak benne, de nem díszítmény, ahogy a kalapáccsal formálták a követ, a kalapács végének, a kalapács hegyének ütésnyomai láthatóak. A másik különös kő, ez a sárga színű. Ez a sárga színű valamikor a háború előtti, mondjuk így háborúk előtti Budapest aszfaltot pótló anyagának egyik domináns eleme. Nagy hátránya volt ennek a sárga kőnek, hogy nagyon csúszott. Ezért az automobilok megjelenésekor lassan ez a sárga kő kezdett háttérbe vonulni, és ma már eltűnt. Vizes sárga kövön biciklizni, hát egy nagy mutatvány. Gyönyörű a sárga kő, gyönyörű szép, mert önmagát tisztította, hiszen annyira kemény, annyira sík a felülete, hogy a lónak az anyagcsere végtermék, az mindig lemosódott róla, illetve letisztították. Ezért mindig sárga volt, szép, világos színű, de nagyon nehéz volt rajta a közlekedés. Ha itt vagyunk, kihasználom az alkalmat, és visszatérek az előbbi téglánkra, megmondom miért. Ha kezembe fogok egy ilyen régi téglát, ez a tégla, ez a háttértöltésből került elő, össze van törve. De ezen a téglán az értő szem, nem a fogyasztó szeme, az értő szem lát egy különösséget. Mi ez a különösség? Mi ez a különlegesség? A különlegességet az jelenti, hogy a téglákat egymás mellé kötéanyaggal kell összerakni. Ez nyilvánvaló, ezt nem kell magyarázni. Itt a kötőanyag a restaurálás után sajnos beton lett, nem lehetett mással megoldani, a földnyomások, és egyszerűen amiatt, hogy ezt a munkát senki semmivel nem támogatja, a munkának a színvonala sajnos a környezetem, mármint az én személyes környezetem rovására ment, ezért is kérek elnézést a nézőktől, sajnos ruhadarabjaimat is be kell mutatnom, de szabadkozásképpen, mert ennek az ellenpontját a restaurálás során elhelyezett nagyon jó minőségi kötőanyaggal pótoltam. De itt mi a kötőanyag? A kötőanyag ez a fekete anyag. Mi ez? Ez a mazut. A mazut, azaz a földből feltörő nyersolaj, naftának is nevezhetném, lepárlási végterméke. Nem pontos a nyelvhasználat, mert mazutnak a közel-keleten nevezik a mazut tavakat, tehát amihez az ember még nem ért, de a nyelvhasználat során mazutnak nevezik Magyarországon nagyon gyakran a lepárlási végterméket, azaz kátrányt. De ne tévedjünk, a kátrány nem azonos a bitumennel. A kátrány az a növényi, tehát fából készült anyagok lepárlásának a maradványa, a bitumen az pedig az ásványolajok lepárlásának a maradványa. Tehát ez a fekete anyag kötötte össze az egyes téglákat azért, mert ez a fekete anyag, akár a kátrányt nézzük, akár a bitument, ez saváló és lúgáló volt. A régiek örökké valóságunk építkeztek. Csak a mai ember ezt nem tudja, és ezért veri szét a tárgyait. Menjünk vissza az eredeti kiindulási pontunkra. A restaurálás során az alkatúrák belsejébe el lesznek helyezve különböző olyan tablók és tárlók, amin az ívlámpa egyes restaurálási munkafolyamatai, illetve technológiai anyagai, mondjuk így, hogy technológiája lesz bemutatva. Ezért védtem a régi cserepekkel. A régi cserepekről szólnék pár szót. Megpróbálunk keresni egyet. A régi cserepek anyaga
az sajnos elég porózusos, ezért a cserepek, a régi cserepek, azok hajlamosak voltak a kagylós törésre. Ebben a maiak természetesen jobbak, hiszen tömörebb az anyaguk és bevonatoltak. De én szándékosan az archaizmus jegyében régi házakról régi cserepeket kerestem, és azokat helyezem vissza az kezemben látható régi törött cserepek helyére. Ahol most megálltunk. Ez egy olyan pont, amely a görög építészetre emlékeztet. Miért emlékeztet a görög építészetre? Ez a díszítmény, ahol a jobb kezem látszik, ez a díszítmény az úgynevezett akrotérion dísz. Ezt az akrotérion díszt a görögök nagyon nagy előszeretettel alkalmazták a templomai két oldalán. A tümpanon jobb, bal oldalán, valamint közepén, minden görög építménynél volt egy-egy díszítmény. Nem bírták a régiek azt, hogy van egy vonal, és a vonal egyszer csak végződik a semmibe. Nem. Oda kellett valamilyen esztergált forma, dísz, hajlítás, voluta, vagy az akrotérion dísz. Az akrotérion dísz meg az egyik darabja, amire én mutatok, ez megjelenik a századfordulós villák és építmények, melyből nagyon sok van körülöttünk, sajnos egyre kevesebb, mert a lakóparkok ezeknek a halálos ellenségei, és rendre bontják ezeket a gyönyörű villákat, ezeknek a villáknak az ereszt csatornái. Így alakult át a görög forma, az ereszt csatorna díszítményévé a századfordulón. Ez az akrotérion díszítmény, amit én ütögetek, arról nevezetes, hogy látható rajta a virágmotívum, látható rajta az akantuszlevél, az akantuszlevél elágazásai, valamint látható rajta itt középen egy palmetta szimbólum. A palmetta, azaz pálmadísz, keletről származik, a görögöknél nagyon széleskörűen alkalmazták, legyezőszerűen szétterítették a díszítményt, majd fogok egy közeli képet mutatni a palmettáról, és még valami. Nevezetesen a kovácsolt vassal való rokonságra akarnék utalni. Mi ez a kovácsolt vassal való rokonság? Ez az általa mutatott kis pálcatagok. Ezek a pálcatagok, ezek az eredetileg kovácsolt vasból készült elemeket összefogták. Ha két kovácsolt vas elemet egymás mellé helyezünk, lehet őket szegecseléssel összekapcsolni, lehet őket hideg kovácsolással, hogy összeütik izzó állapotba, bocsánat, nem hideg, meleg kovácsolással, vagy pedig lehet pántolással összekötni. Ez itt a pántolásnak az összekötési módját mutatja, és a különlegessége a dolognak az, hogy egy valamikor funkcionális, azaz konstrukciós elem átalakult díszítménnyé. Nagyon sok ilyen elem van, ilyet még fogok mutatni. Amit itt alul látunk, ez az elem, ez egy velencei kastélynak a rajzolatából készített, de általam épített elem. Ez nem eredeti. Esztergogépen csináltam a két szélső elem, két szélső darabját, a középső darabja azt itt sítbe találtam, ahhoz építettem a két szélsőt, és a funkciója az, hogyha ide megy egy teherautó kereke, akkor nem billenti szét, nem dönti szét az egész támfalat támasztó berendezést. Szintén négyszögletesek a csavarok. A csavaroknak is megvan a maguk története. Erre jár egy járókelő, ránéz egy rozsdás csavarra, de rá se néz. Semmit nem mond nekem. Nekem ez a csavar érték, mert a Wilczek féle régi levélszekrényeket, amelyeket én készítettem annak idején 20 évvel ezelőtt Budapesten, elsőként a Fórum szálloda elé, ezeknek a levélszekrényeknek a megmaradt csavarjait láthatjuk itt. Ezek természetesen Whitworth menetűek voltak, azaz colos, azaz fatomos menetűek, és ebből négy darabot ide felraktam azért, hogy ne törje meg a historizmust egy hatlapfejű csavar. Ennyi.
Nos, mutatnék egy olyan elemet, ami az előbbiekben kicsit elsikadt. A két porcelán szigetelő, mint mondottam, egy díszes állványon van. Nem tudtak egy betonkockát ide tenni, mint az Auchannál. Az állvány alján van egy nagyon szép öntvénydíszítmény, aminél a már említett perlensnur, azaz gyöngysor díszítmény most olyan formában jelentkezik, hogy nagy gyöngyök, kis gyöngyök ovális alakban láthatóak, körötte akantuszdísz. Ez az öntvény, ezt támasztja alá a két porcelán szigetelőt. Beszélnünk kell az öntött vas oszlop és a kő kapcsolatáról. Az öntött vas és a kő kapcsolata az évszázadok óta egyetlen egy fajta technológiában csúcsosodik ki, ez pedig a fecskefarkötés. Mi ez a fecskefarkötés? A kő belsejébe, akár a fogorvoslástamba, ugyanaz, akár az asztalos üzembe, ugyanaz, olyan fészket építettek, amely lefele szélesedik. Ebbe a lefele szélesedő fészekbe állították bele az oszlopot. A hézagot, amely az oszlop test és a kő között szükségszerűen kialakult, 3-4 fajta anyaggal tömték be. A kötőjelet azért mondom, mert voltak különféle kísérletek, de alapvetően a klasszikus kötés az az olló. Ezt az olmot látjuk Osztia kikötőinél Róma közelébe. Ugyanezt az olmot megtaláljuk Mezopotámiában, a görög építészetben, a századfordulós építészeten Budapesten. Ez az ólom, ez úgy került bele a kőbe, hogy beleállították a vasoszlopot, kitámasztották, hozták a folyékony olmot, és a fészekbe az oszlop tövénél beöntötték. Néha az olmot pótolták különböző hidraulikus kötőanyaggal, ilyen természetesen manapság a beton, a cement, régebbi korokban ezt pótolta az olvat kén, néha szurokkal dolgoztak, de ez nagyon ritka volt, mert a szurok és a kátrány bitumen megolvadt a napfénynél, és ezért kavicsot raktak hozzá. Néha különböző trassz anyagokat kevertek ezekbe a kötésekbe, ezen léphetünk túl, annál is inkább, mert beszeretném mutatni ennek a kőnek a különböző esztétikai és biológiai elemeit. A biológiai elem, kicsit humorosan hangzik, a moham ismét. Ez a kő, ez homokkő. A homokkő arról nevezetesen, hogy a szilícium-dioxidot, azaz a kvarcot, azaz a homokot, finom apró szemcsékkel kötötte össze a földből kitörő, lecsapódó különböző gázoknak a kötőanyaga. Ezért a kő púrusos, ezekbe a púrusokba telepszik be a moha. Az előbbiekben már céloztam a sarkon az akrotérion disznél arra, hogy az funkcionális elemek átépülnek esztétikai elemmé. Ilyen esztétikai elem a cánsnit, németül fogalmazva, magyarul a fogrovás. A fogrovás jelenti a különböző architrávoknál. Architráv két oszlop közötti áthidalást jelenti, architrávoknál a legfelső díszítmény sorban lévő tagokat, ezeket a kis négyzeteket, amely négyzetek eredetileg a tetőre vonatkoztak, és a gerenda végeket szimbolizálták. Ahogy a gerenda végek a függőleges falba belenyúltak, úgyhogy nem tüntették el, hiszen statikailag az volt a jó, hogyha a függőleges falon a gerenda túlnyúlt, hiszen hogyha a gerendát itt lebillentjük, a fedett tér felé a gerenda fölemelkedik, azaz a gerenda terhelhetősége nő, azaz, statikai nyelven fogalmazva, a gerenda átalakul két támaszú tartóból Gerber tartóvá. Itt ennek a díszítménynek látjuk az esztétikai díszítménynyi átalakult klasszikus formáját, klasszikus alatt értem a ritmust, azaz a hézagok és a négyzetek egymástól való távolságát. Alatta láthatunk
egy olyan követ, ez egy másik darab, kötőanyaggal elválasztva, amely fazettázott. Meg kell különböztetni a kazettázást és a fazettázást. A kazetta az jelent egy olyan belső négyszöget a külső négyszögben, amely valamilyen körvonal mentén, itt ugye egy íves körvonal mentén kapcsolódik a külső körvonalhoz. A fazetta az viszont nem a derékszögű, hanem a szögben menő díszítményt jelenti. Hát itt nem pontos a fogalmazásom, mert ugye itt nagyon közel vagyunk a derékszöghöz, durván ez a sík, amit mutatok, ehhez az oldalsó síkhoz körülbelül egy olyan 95 fok, 100 fok közötti szöggel kapcsolódik, tehát inkább talán pontosabb a kazettázás és nem fazettázás megnevezés. Két virágdíszítményt is láthatunk, klasszikus motivumok, statikai jelentőségük van, hátra húzzák a követ, a jobb és a bal kezemmel mutatom az erők becsatolásának két pontját. Középen egy részdíszítő elem látható, rajta az 1890-es évszám, amely az ívlámpák fénykorát jelenti. Alatta egy kis sárga réz vagy bronz díszítmény. A réz arról nevezetes, hogy egy nagyon érdekes technikával a felszíne barnított, ez a technika, ez pedig a kén technikája, nevezetesen a metabiszulfidba való mártogatás, ami a régieknek egyik kedvenc eljárása volt. Felemlítem még az oszlopok bekötésénél, illetőleg ennek az előlapnak, nevezik fasszádnak a bekötésénél a két díszítményt, mint mondottam, a régiek nem bírtak díszítmény nélkül lenni, és a két elem nem esztergált, ez sülyeztékben kovácsolt két vas elem, megtöri a rudnak a prizmatikusságát, azaz a rudnak az állandó átmérőjét. Egy érdekességre szeretném fölhívni a figyelmet. Az érdekesség ebben a látszólag lapos vas elemben található. Az elem nem lapos vas. Az elem különlegessége az a sok kis C alakú díszítmény, amely megint görög eredetre vezethető vissza. Hogyan? A különböző művészettörténeti könyvek, Lübke, Pernike, magyarban rengeteg művészettörténeti könyv van, felsorolás nem ide tartozik. Ezek a könyvek, ezeknek a C alakú elemeknek a eredetét abban látják, hogy a görög hajósok, amikor evezős hajóikkal az Égei-tenger egyik szigetéről a másikra mentek, a hullámok ellen egyrészt, másrészt a bejövő nyilak ellen, ugye a csatára gondolok, a pajzsaikat, amelyeket egyébként szárazföldön használtak, a hajó palánknak a tetejére ráhelyezték, és egymással átfették, hiszen a pajzs kerek. Hogyha kerek pajzsokat egymás mellé rakunk, közötte bejön a hullám is, és bejön a nyílvesző is. Ezért átfedésbe rakták a pajzsokat. Ennek az átfedésnek az elemeit láthatjuk ezeken a laposvasokon, mint díszítő elemmelként funkcionálva. Ugyanez az átalakulás történt itt, mint amit magyaráztam a cásnitnél, azaz fogrovásnál, vagy amit magyaráztam az előbbi sarkon. Középen szintén egy díszítmény látható, ez a díszítmény németül, illetve magyarul megnevezi a tárgyat. A régiek megnevezték a tárgyakat. A maiak nem nevezik meg a tárgyakat. Ahogy én most a kamerában nézek, canon feliratot látok, ahelyett, hogy rá lenne írva, hogy kamera. A régiek ráírták ívlámpa. Ráírták magyarul, és ráírták németül. A német felirat figyelemre méltó. Miért? A német feliraton a régi klasszikus kódexnek a betű formái láthatók, amelyek durván az első világháborúval tűntek el az emberiség színpadáról. Első világháború után még néhány könyvet nyomtattak az úgynevezett fraktúra betűvel, amely hasonló a gót betűhöz. Egyébként nagyon nehezen olvasható, de nagyon szép, nagyon díszített. A gót stílus elemeit véli az ember rajta felfedezni,
eltűntek. Az esővédő lapnak a tetején látható egy díszítmény, közel felvételen majd meg fogom mutatni. Ez a díszítmény egy növényi ornamentika, valamint a középső dísz, ezzel a virágdísszel rímmel meg fogjuk majd a képen nézni. Hogyha kicsit lejjebb megyünk, ismét egy különlegességhez és különösséghez jutunk. Egész előadásomat áthatja a különösség és különlegesség, amely itt a lóhere díszformás. Nos, a különlegességét a lóhere díszítmény adja ennek a helynek. Ez a lóhere dísz itt azt a célt szolgálja, hogy az ívlámpa hűtéséről a hűtő levegőt valahol beömlesz-e az üreges oszlopba. Ez a lóhere dísz, ez megjelenik ugyanúgy a századfordulós gépeken, a Titanicon, a tengeralattjárókon, az áramfejlesztőkön, a konyháknak a hűtőszekrényein, mert akkor már voltak hűtőszekrények, az ívlámpák burkolatán, a gőzgépek regulátorainak a burkolatán, mint az egyes paloták belsejének a központi fűtés, illetve forró levegő bevezető nyílásainál. Természetesen nem kocka formáról van szó, hanem megint egy érdekesen kiképzett olyan formáról, amely ritmusban van az egész építménnyel, és esztétikai egységet képez. Bizonyára ismert Wagner kapcsán különösen, de az egész szecesszió kapcsán az úgynevezett Gesamtkunstwerk, azaz a művészetek együttesének, egységének, azon a stílusának az elve. Hát itt ez az elv nagyon jól tanulmányozható, egyrészt a formák és ívmenetek azonosságán, illetve ismétlődésén, másrészt a különböző anyagokból készült tárgyak azonos egységbe hozásán keresztül a feliratokon és egyéb olyan kellékeken, amelyek az esztétikai egységet biztosítják. Ha lejjebb megyünk, ismét egy érdekességhez jutunk. Mi ez az érdekesség? Ez az érdekesség, ez a kerek öntvény. A kerek öntvényen most nehezen felismerhető a sok restaurálás, sérülés és egyéb behatás nyomán, hiszen ez puha fémből van, nehezen felismerhető, hogy a mutató ujjam által körülhatárolt forma lepkét ábrázol. A lepkének itt a potroha, itt a feje, illetve a tora. A lepke a fény szimbóluma volt, és nagyon sok századfordulós lámpa talpazatán lepke motívum található ezért. Itt is. A lepke után, amelyik körbefut természetesen, még egy dologra hívnám fel a figyelmet, a felerősítő csavarra itt. Erről már beszéltünk, hogy felerősítő csavarok láthatóak. Itt a felerősítő csavar vége egy gömbben, mint esztétikai elemben oldódik fel a környezet felé. Most pedig ebből a központi helyzetből átmegyünk a két oldalra. Először a ívlámpa technológiáját, illetve restaurálását bemutató táblát szeretném egy kicsit körüljárni. Ez a tábla, ez szintén századfordulós eredeti darab. Ez a tábla azért került ide, hogy a nagy közönségnek a jó ismert József Attilai sort tudnám idézni, hogy nem mondhatom jó, el senkinek. Jó, átállom, mert a fejed búbja az. Jó. Szeretném még bemutatni ezt a táblát, amely a József Attilai gondolatot hivatott reprezentálni. Mi ez a gondolat? Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Utcán vagyunk. Az utcán bárki járhat. Sajnos én, meg nagyon sok tízezer ember, helyesbitek, sok millió ember nem engedheti meg magának azt, hogy múzeumban menjen. Ezért én az utcán csináltam egy múzeumot mindenkinek. Ennek a múzeumnak a része a felirat, a tájékoztatás, amely itt ez esetben ennél a táblánál az ívlámpa restaurálásáról szól.
A tájékoztatás ennél a táblánál egy korhű, eredeti, régi tálcára helyezett kerámia lapon olvasható, amely elmondja, hogy miért képvisel értéket a lámpa, hogy folyik a restaurálás, és mi lesz a tárgy jövője, ha nem jönnek az ócskavas gyűjtő romák, és nem viszik el a méhbe. Természetesen a tanács dózere is lehetséges, hogy pár óra múlva itt dudognak, és képünk, amelyet én úgy hiszek, hogy ha talán nem semmisül meg, akkor egy pótolhatatlan műemléket mutat be, de ez a pótolhatatlan műemlék tudjuk jól, hogy egyszer csak el fog tűnni. A tábla sarkába végre be tudom mutatni azt a palmetta díszt, amelyről az imént beszéltem. Az ujjammal járom körül a palmetta díszt, amely két oldalt volutában végződik. Most pedig a túloldali képet fogom bemutatni. Azért mondom, hogy kép, mert ugyan van mellette szöveg is, de ez a kép, ez a lámpának a görög építészeti elemeit mutatja. Az évlámpa túloldalán található egy ezüstből készült olyan felirat, amely bemutatja az ívlámpán található, egész pontosan az ívlámpa oszlopán található díszítményeknek az eredetét. Le van írva, hogy a palmetta díszítmény honnét származik, a kíma díszítmény mit jelent, az akantusz dísz mit jelent, a kanellatúra, a meander dísz, tudjuk meander, ugye az egy folyónak a megnevezése, amely folyó sík területre ért ki Ázsiába, Kis-Ázsiába, ha jól emlékszem, és a kanyargásával olyan jellegzetes formákat írt le, amelytől egy díszítmény a nevét kapta. Az akantusz dísznek külön fogok építeni egy tablót, begyűjtöttem Görögországba akantusz leveleket, és majd párhuzamba állítom az akantusz levelet a díszítménnyel. Ez még nincs kész. A tóruszról beszéltünk, félpálcatagokról, a fogrovásról is, a kazettázásról, a pajzsdiszekről. De magáról a tálcáról még semmit, és ennek pedig nagy jelentősége van. Mi a jelentősége? A jelentőségét én abban látom, hogy a mai múzeumok szemben a századfordulós múzeumokkal, vagy még menjünk messzebb. Ugye a múzeumokat már Mezopotámiában ismerték, ezredes távlatokkal ezelőtt. Tehát ezekben a múzeumokban, de bármelyik klasszikus múzeumban, a bécsibe, stb. Királyok gyűjteményeibe. A tárgyakat nem a mai múzeumok Bill által elképzelt sík kockalapjaira helyezték, hanem ehelyett magának a tárgynak az alapzata is a tárgyal ritmusban lévő díszített míves, és itt a míves szón van a hangsúly, míves egységet képezett. Itt én igyekeztem ezt az egységet megvalósítani, mint majd a következő tárlón be fogom mutatni, de már most a két feliraton, illetve képen is látszik, hogy megadtam a módját, nem műanyag lapra helyeztem rá a képeket, hanem egy olyan ezüst tálcára, amely hivatott a rajta lévő kép, szöveg fontosságát kiemelni. A két felerősítő csavar is díszítmény, ugyanezt a formát már láttuk az előbbiekben, ezt én gipszbe úgy mintáztam meg, hogy egy kisebb darabja, de az eredetinek itt látható. Ennyi. Most pedig bemutatok egy olyan tárlót, amely arról nevezetes, hogy az ívlámpának a szeneit mutatja be, valamint a porcelán szigetelőit. Maga a tárló is érdekes, az előbbi elvnek mondjuk így, hogy a tárgyasult formája, bár van egy mai új keletű vonzata is, ez az új keletű vonzat az üveg, amely páncélüveg, a MiG-15-ös repülőgépnek a pilóta páncélüvegét
köszörültem be ebbe a keretbe. Ezt remélem, hogy a helybeliek, ne nevesítsük őket, nevezik barna bőrű fiatalembereknek, hiába dobálják téglával. A tárlóban láthatunk, és itt befejezzük. És akkor átérünk. Nos, ez a tárló bemutatja az ívlámpának a porcelányait és a szeneit. Ez két csoport. Kezdjük a szénnel. A kezem által mutatott legfelső szén különös szén, különleges szén ismét. Mitől különleges? Ez a vastag, nagyon erős, robosztus szén, ez egy második világháborús légoltalmi lámpából való, amely hatalmas méretével, két méteres átmérőjével az eget világította be, és az ellenséges amerikai angol száz gépeket próbálta megkeresni, melyek ezer számra jöttek az mi ívlámpáinkat megsemmisíteni. Ez a szén egy másikkal szembeállítva közé vagy levegőt, vagy vákumot keltve, de áramot vezetve hatalmas fényt tudott adni, és a repülőgépeknek a eleinte csillogó, később mattra befestett szárny felületét képes volt a tüzérek számára annyira megvilágítani, hogy a magyar gyártmányú gamma lőelemképző, mely a haditechnikai múzeumban látható, próbáltam restaurálni, ez a lőelemképző képes volt lelőni néhányat ezekből a B-17-es Lanchester egyéb gépekből, illetve a magyar légelhárításról ne felejtkezzünk meg, Szentpéteritől kezdve a rengeteg magyar hősről, akik ezeket a gépeket tizedelték, és számunkra lehetővé tették, hogy néhány ívlámpát még megmentsünk az utókornak. Az alatta lévő szén egy különleges szén ismét. Mitől különleges? Attól, hogy a belseje egy fluorsóval átitatott eret tartalmaz, és így a szén nem csak fényesebben világított, de színt is kapott. A legalsó szén arról volt nevezetes, hogy szerény pályafutásam alatt mindig is senki voltam. Amikor az operaházban fűtő voltam, illetőleg díszítő, akkor a világosítóktól, mert az is voltam, egy kis dobozkába el tudtam kérni azt a szenet, amivel az első világháború előtt világítottak egyik nagyon híres előadásunkon, és ennek az előadásnak a szenét tudtam elhozni. A Királyi Állami Operaház szenét mutatom tehát, ez egy középvastag szén. A fölötte lévő szén fémbevonatú. Az a szén, amely V alakba helyezkedik el ebbe a míves tartóba, megint utalok a palmetta diszre. Ez a szén, ez arról nevezetes, ez a V alakú, illetőleg az általam most mutatott, illetve előbb tárgyalt, hogy a fémbevonat egyrészt az áramot jobban hozzávezette a szénhez, másrészt mechanikailag szilárdábbá tette a szenet, harmadrészt a befogást könnyítette. A jobboldali hidriában, mutatom a hidriát, ez a kis apró tartó, ugye ez egy mikroméretű hidria, ebbe a hidriában lévő szén, ez azért nevezetes, mert jelenleg úgy tervezett a projekt, hogy új magyar legyek, hogy ezzel a szénnel fog világítani. Fent láthatunk egy olyan tartót, amely félhold alakban végződik. Azért végződik félhold alakban, mert a mozigépész, aki használta ezt a szenet Mexikóba, a mozigépész az izó szenet ebbe a félholdba tudta belerakni, nem kellett neki az asztalra lehelyezni a fehéren izzó szenet, és nem égette ki az asztalt. A szén, mint mondottam, mexikói utamnak az egyik gyümölcse. Illetve helyesbitek a tartó. Térjünk át a porcelánokra. A felső sorban, amit mutatok, olyan porcelánok láthatók,
amelyek a függőleges falból vezették ki az ívlámpához szükséges áramot, hogyha az ívlámpa függőleges fal mellett egy konzolon, egy díszes konzolon helyezkedett el. Alatta olyan porcelán csigák vannak, amelyek a légvezetékeket, ma ugye nincs légvezeték, csak földvezeték vagy süllyesztett vezeték, de a régi korokban volt légvezeték, azaz falon végigvonuló vezeték, a légvezetékeknek az ereit tartották. Alatta ugyanilyen célból voltak porcelán csigák, de ezek a csigák, ezek kis feszültségre valók voltak, az előbbiek a nagyobb feszültségre, hiszen ezeknek a porcelánoknak nincs szoknyájuk, és ezért közelebb lehettek a falhoz, ha hozzáértek a falhoz, nem volt probléma. Különleges porcelánt mutatok most. Ez a porcelán a budai várpalota kazamattáiból való. Érdekessége az, hogy a királyi várpalota nedvességét próbálta azáltal kompenzálni, hogy a porcelánnak volt egy olyan szoknyája, amely a mennyezetről lecsöpögő vizet, hiszen ahogy mutatom, ilyen pozícióban volt a kazamattába, alulról egy csavarral fölcsavarva, a fölülről lecsöpögő vizet két oldalra elvezette. Ezekben a kazamattákban voltak azok a rádióadó készülékek, amivel Hortiék próbáltak fegyverszüneti tárgyalásokat a Entent, így mondom, noha tudom, hogy a II. Világháborúban már nem ezt a megnevezést használják, de én ezt használom, mivel az első világháború folytatása a második. Tehát az Entent hatalmakkal próbáltak fegyverszüneti tárgyalásokat, valamint az orosz birodalommal tárgyalásokat folytatni. Ezek a tárgyalások elutasításra kerültek. A következő porcelán szigetelő érdekessége az, hogy egy olyan szigetelő, amit mutatok, az előbbi kombinációja, amely rögzítette is a vezetékeket. A tőle jobbkész felé, talán a teljesség kedvéért még ide raktam két porcelán szigetelőt ebbe a tárlóba, noha ezeknek már nem sok köze van az IF fénylámpának. Az egyik szigetelő a nagyfrekvenciás technikáknak, a radartechnikáknak az egyik speciális szigetelője, egy kondenzátor volt elhelyezve rajta. A porcelán, mint tudjuk, sokkal jobb elektromos paraméterekkel bír, mint a mai műanyag, csak ezt kevesen tudják, viszont törékeny. A másik gyűrű alakú szigetelő egy antenna vezetéknek a tartója, nem a porcelán a lényeg itt, hanem az, hogy az antenna az vezetéke a tank, úgynevezett tankkörből, tehát a rádióadónak az utolsó erősítő fokozatától az antennáig úgy menjen, hogy minimális kapacitása legyen, és ne lengjen a levegőbe. Azért ezt ide helyeztem, hogy egységben legyenek a porcelánok. Még a porcelánokkal kapcsolatban hadd megjegyezzem meg, hogy ezek úgynevezett műszaki porcelánok, nem azonosak a mi tányérjaink porcelánjával, nevezetesen azért, mert egy porcelánban, ez van itt leírva, a porcelánban a szilícium-dioxid, illetve az alumínium-oxid aránya, az meghatározó a porcelán tulajdonságai, elsősorban a keménysége szempontjából. A műszaki porcelánok szemben a háztartási porcelánnal lényegesen több alumínium-oxidot tartalmaznak, és ezért kemények. Külön fölhívnám a figyelmet még egyszer utoljára a tárgyak elhelyezésének installációira, de különös tekintettel a szenek tartóira, amely egy gyönyörű bronz körbe kímával díszített tartón láthatóak, és úgy gondolom, hogy ez egy méltó elhelyezés ezekhez a szenekhez, nem pedig egy plexi vagy metakrilát vagy más korunkban alkalmazott kiállítási installáció. Kész. A kiállítási installációról többször beszéltem már, most ennek a tárlónak a historikus elemeire hívnám fel a figyelmet. Egyrészt a lóhere díszítésű oldalfalra, hiszen ez valamikor egy az ívlámpához tartozó elektromos szerelvény volt, csak az idők során megsemmisült a belseje.
A keret maga sárgaréz lemezből hajlított, és a régi márvány tagozatok, párkányok, architrávoknak a díszítményei láthatók, itt egy íves lezárás, és bent pedig egy homorú, pálcatagos olyan díszítmény, amely egy vas keretre ráfeszített. Ez a lóhere díszítmény nem azonos az előbb már tárgyalt lóhere díszítménnyel, ez egy másik, nagyobb forma. Ennyi volt. Az ívlámpán durván fél évtizede dolgozok, hatalmas munka. A pótlás során a régi kastélyomból elhozott darabok is beépítésre kerültek, régi gyűjteményem előbb leégett, felgyújtották, utána felrobbant, a környékbeliek a falakat összedöntötték, és a romák a vasakat elhordták, meg a rezeket, meg az ezüstöket, meg a nemes fémből készült tárgyakat, de egyes tárgyak pótlásra kerültek itt is, de a munka folyamatos. Itt hátul sajnos még a fal nem készült el, én úgy gondolom, hogy körülbelül még egy 10-15 éves munka, amíg az egész létesítmény egységbe úgy elkészül, hogy azt mondom, hogy már csak egy fél évszázadot kell rajta dolgozni. Ennyi volt. Nem lehetett tovább halogatni a kérdést. A századfordulón meg kellett oldani az emberiség örök problémáját, hogy legyen világos. A kezemben tartott eszköz, bár még ma is használják, csak átmeneti megoldást hozott. Ez az úgynevezett karbidlámpa. Ez egy roncs, régi kastélyomból, a robbanáskor kirepült roncs. Alul egy karbid tartály volt, fölül ezzel a csavarral lehetett szabályozni a víznek a csepegési mennyiségét. Ezzel a csavarral, amely látjuk nem Bill csavarja, ez a csavar ricnizett, ez a csavar eszterrát, középen díszített, rendesen meg lehet fogni. Nem pattintott műanyag. A pattintott kőkorszakból már kiléptünk, helyesbitek, pattintott műanyag korszakból, mi már kiléptünk, azaz visszaléptünk. Ez a csavar, ez nem pattintott. Ez a csavar a felerősítését volt hivatva ennek a lámpának elvégezni. A lukon keresztül lehetett a víztartályba a vizet beereszteni. A víz rácsepegett a karbidra, karbidgáz képződött, a karbidgáz pedig ebben az égőben, ami itt hiányzik, de a foglalata megvan, ebbe az égőbe vakító fénnyel úgy égett, hogy a tükör, amely régen ezüstből készült, nem műanyagból, ez a tükör vakító fénnyel árasztotta el a megvilágított tárgyat. Barlangászok ma is használják ezt a lámpát. A tetején díszes kiképzésű olyan kémény volt, amely az égés termékeket vezette át. Ezzel a karbid lámpával jól tudtak ugyan világítani, de ugyanúgy, mint az ívlámpánál, rengeteg gondot okozott a fenntartása, és rengeteg gondot okozott az anyagoknak a beszerzése. A karbidot elektrokémiai úton tudták csak előállítani. Ennyi. Gábor, állj oda vissza egy picit? Igen. Jó. Kicsit ahogy ezzel előbb álltál, mert elfordultál, és... Szólja, kezdjük. Kezdjük. Nos, az ívfénnyel már 2003-ban elkezdtem foglalkozni, az Élet és Tudomány című labba írtam egy cikket. Ebből fogok most pár szemelvényt ismertetni. A diák oldalon az ívfény színcsúcsait bemutattam, régi egykorú fekete szűrővel ellátott felvételek ezek, tehát a kamerát azt védeni kellett az ívfény hatalmas fénye meg UV-ja ellen, de itt bemutatok két olyan szenet, színcsúcsot, amely működés közben látható. Különböző regulátorokat és szabályzórendszereket írtam le ezen a hasábon. A következő oldalon láthatunk egy budapesti részletet, amint a ívfénylámpa egy Kodály köröndi gyönyörű ötlő oszlopon a funkciója csúcsán van. A másik hasában a
szabályozott ívfények egy példája látható. A szabályozott ívfény alatt értem azt, hogy a két széncsúcsot folyamatosan mozgatták, hiszen a szén fogyott, és ennek a mozgató berendezésnek a külső alakja az üvegbúrával látható. Az üvegbúra természetesen díszes, ezt nem Bill Gates csinált ezt az üvegbúrát, hanem ezt ez egy esztétikai, finom, lelkű ember tette. Vetítőkben is alkalmazták az ívfényt. Egy vetítő berendezésnek az általam restaurált képe is megjelent ebben az újságban. Az ívfénynek a kronológiája roppant érdekes, hiszen 1813-ban már Davy bemutatta, hogy az ívfény létezik. A mi szabadságharcunk kezdete előtt 4 évvel, már a Concord téren az ívfény vakító fény árba borította a teret. Szabadságharcunk leverése után 1 évvel, 1849-ben már Szentpéterváron, tehát a mi általunk elmaradottnak hit orosz birodalomban a színpadot képesek voltak megvilágítani úgy, hogy a színészek hatalmas árnyékot vetettek a színpadra. Természetesen a hadászatban is alkalmazták az ívfényt. 1855-ben a francia hadsereg kiváltképp a tuniszi hadjáratba a hajókról már alkalmazta az ívfényt, hatása frenetikus volt, kicsit hasonlítanám az első repülőgép 1812 évi megjelenéséhez, amikor viszont az olaszok bombáztak a világtörténelembe először. Itt viszont vakító fények villantak fel a hajóról, amelytől a benszülöttek hadserege megfutamodott. 1878-ban a Marosújvári Sóbányában alkalmazták az ívfényt. A Nemzeti Színházban 1883-ban, és nagyon fontos az adat, a világon harmadikként alkalmaztak színpadi ívfényt. Még egy pár adatot, hogyha elviseljük, megemlítenék. Nagyon érdekes, hogy a Budapesti Opera színpadán 1860-ban már egy mesterséges szivárványt keltettek ívfénnyel. Ugye a szivárványhoz kell egy olyan prizma, amely felbontja a fehér fényt különböző színes alkotó részeire. Párizs 1781 évi ostromakor szintén alkalmaztak a léggömbök mellett ívfényt is. A taktika az volt, hogy miközben a léggömböt eresztették, az ívfényre figyelt az ellenség. Egy valamit nagyon fontos még az ívfénnyel kapcsolatban megemlítenünk, nevezetesen a Fresnel lencséket, amire később rátérünk. A Fresnel lencse az ívfény koncentrált fényét szétszórta. Ennyi volt eddig. Régi kastélyom gyűjteményeiből a robbanáskor pár kötet, illetve pár tárgy, mint az előbb említettem, megmenekült. A romok közül szedtem össze ezt a természettudományi könyvkiadó által kiadott könyvet, amely könyv nagyon hosszú ideig az ívlámpákkal foglalkozik. A könyvnek a számunkra nagyon fontos érdekessége, hogy olyan anyagokról és olyan technológiákról ad bemutatót, amiről a ma embere semmit nem tud. Mondok egy nevet, Colombin. Mit jelent ez a mai ember számára? A kolombin egy olyan különleges anyag volt, amely később a NERSZ lámpákba egyébként előkerül, amely gipsz és barit keveréke, és különlegessége az, hogy hideg állapotban szigetelő, meleg állapotban jól vezeti az áramot. A kolombin úgy működött, hogy a két szén közé reprezentálja a szenet a csavarhúzó, illetve az ujjam. A két szén közé beépítették, feszültséget vezettek a két szénbe, kialakult az ív az összeérintéskor, amit egy szolga végzett, majd órákon át a két rút közé helyezett kolombin, mint szigetelőanyag, nem engedte, hogy az áram a két szénrút palástjáról rövidre záródjon, hanem csak a csúcsán hozott létre egy ívet.
és hosszú órákig az ívlámpa úgy égett magától, hogy nem kellett mechanikus berendezés, amely egymáshoz közelítse, hiszen a Kolombin szigetelte a két szenet, a tetején átvezetést hozott létre, és folyamatos ívmenet volt órákon át. A palakő. A palakő egy alapzat. Egy olyan alapzat, amelybe a két ívlámpátnak a szenét beállították. Miért kellett ez a palakő? Ez a palakő bírta a nagy hőt, és könnyen meg lehetett munkálni. Fúrni lehetett, esztergálni lehetett, reszelni és polírozni. A palakő tehát alkalmas volt arra, hogy az ívlámpákat rögzítse. Hogy mérték az ívlámpáknak a fényerejét? Erre volt egy mértékegység, ezt hívták karszellnak. A karszellángzó egy etalonlángzó volt, amelyet megépítve hozzá hasonlították az ívlámpáknak a fényét. Konkrét adatokat tartalmaz a könyv. Egy példát hadd mondjak. Egy 45-ös karszell lángzó egy lóerős fogyasztással, ugye a lóerő az a régi klasszikus lóerőre vonatkozott, egy 4 mm-es átmérőjű szénnel tudott világítani. A 3 mm-es gyertya körülbelül 30 karszell lángzóval ért fel, a 12 gyertya 4-5 lóerő, fény, 4 lóerő teljesítményt kívánt, de hatalmas fényerőt adott, és durván 20 centi gyertya 2 óra alatt égett el. A kötetben beszeretnék mutatni egy olyan lámpatestet, amit eddig még nem láttunk, amely a 19. század esztétikai ízlésének megfelelő darab. Bemutatom a lámpát, amely üvegből, bronzból, márványból, palakőből és a különböző nemes anyagok aranyezüstnek az olyan keverékéből áll, amely ma már hihetetlen pompát volt képes előállítani. A bal kezemben egy könyvlapot tartok. A könyv minden más része elégett, ez a könyvlap úgy menekült meg, hogy a gyűjteményem a kastélyomnál hatalmas légvonat keletkezett, hiszen a három emelet alja kezdett el égni, és ahogy a három emelet alja égett, a kastély belseje, mint óriási kémény, a legfelső szinten lévő könyvtárat a robbanás során lapokra bontotta, és fölvitte, mondjuk úgy, hogy egy 5-10 méter magasba szétterítette, és pár lap, ami nem égett szét, így megtalálható volt. Erről a égésről készült egyébként Kézdi Kovácsnak egy filmje. A Mégis mozog című film. Ott a kastély romjai megtekinthetők. A kezemben lévő lap, tehát ebből a gyűjteményből származó egyik, ma már is számomra ismeretlen című könyvből származik, szintén bemutat egy nagyon szép ívlámpa sort. A jobb oldali képen az két szén viszintesen helyezkedik el. A problematikája számomra az, hogy nem látható a mozgató mechanizmus, de a láncok, amivel a szenet mozgatták, az igen. A másik képen szintén látható egy ívlámpa, természetesen német nyelven szerepel a leírása, hiszen a századfordulós nyelv kizárólag német volt, magyar kifejezések akkoriban kezdtek el kialakulni. Az ívlámpának a mechanizmusa az egy nagyon szép díszes dobozba található, és különlegessége ennek a képnek, hogy a doboz tetején lévő díszítmény az azonos azzal a díszítménnyel, amit én hidriaként mutattam be, és a mintát innét vettem, hiszen azt a hidriát én magam készítettem. A túloldalt is megnézzük. A túloldalon egy üvegbúrát látunk, amely üvegbúra különlegessége az, hogy drótfonatú. A drót nem csak díszítő elem volt, hanem lényege az volt a drótfonatnak, hogy amikor véletlenül például a szén törése, vagy a túlmelegedés, vagy az üvegben lévő feszültségek hatására az üveglámpa búrája összetört, akkor az üveg ne essen az arisztokratikus közönség közé, hiszen attól kezdve a mozigépész élete, vagy pedig
a világító elektrotechnikus élete ketté tört. A mozigépészt azért nem mondtam, mert nagyon sok moziba a terem közepén volt elhelyezve olyan ívlámpa, amelynek az áramellátását a mozigépnek a generátora biztosította. Minden technika történésznek a bibliája többek között a Révai lexikon. A Révai lexikonban, hogyha megnézzük, az elektromos világításról származó szócikket vigyázni kell, mert nem az ifény szócikket kell keresni, de a Révai lexikon szerkesztői nem telefonkönyvet szerkesztettek napjainkban. Ők gondoltak arra, hogy ha valaki valamit keres, fontos az, hogy megtalálja, ne csak a reklámot lássa. Ezért az ifény szócikknél utalnak az elektromos világításra. Az elektromos világítás szócikkbe nagyon részletes leírást kaphatunk a ívfény világításról, beleértve a feszültségeket, beleértve a szenek ismertetését, a fénynyalábok ismertetését, a túláram és túlfeszültség következményeit, beleértve a különböző szénmozgató mechanizmusokat, beleértve az ipari, eddig általunk nem tárgyalt különböző ívlámpa kialakításokat, a különböző egyenáramú rendszereket, hiszen az ifény az jobbára igazándiból egyenáramról működött, váltóáramról is, de váltóáramról kevésbé, valamint az egyes speciális ifénylámpákat is átbeszéli. Ennyi. Az ifénylámpákat egy speciális szempontból tárgyalja, bárcsak periférikusan, az Élet és Tudománynak a 2008. szeptemberi száma. Ebbe a számban a világító tornyoknak a különböző fajtáit írtam le, beleértve azt a világító tornyot, amely a mi általunk már beszélt karbidgázzal működik, beleértve a petrólomos világító tornyokat, az ifényes világító tornyokat, és minden más egyéb rendszert, gondolok itt a palackozott gázú rendszerekre, meg egyebekre. Hát nyilvánvaló, ennek a tárgyalása csak nagyon érintőleges lehetett. A cikk érdekessége az, hogy az itt látható berendezést, azt én Mombasszába találtam, egy régi templomba, egy régi muszlim templomba, ahol csövezéseim során egy éjszakát eltöltöttem. Na jó, ennyi. Teveszi. Jó. Itt láthatunk egy márvány kapcsolótáblát, amely az ifény lámpának a központi elosztó, mondjuk így, hogy feszültségdoboza. Látjuk rajta a régi konnektorokat, kapcsolókat, korhű ellenállásokat, visszajelző lámpákat, biztosítékokat, és az egész a már említett díszes kivitelű doboz része tetején akrotérion díszsel és esővédő tetővel. Ennyi. Igen. Itt látjuk a régi porcelánokat, feszültségelosztókat, amely a falból kijövő vezeték áramát osztja el a historikus támfal különböző részén elhelyezett létesítményeknek. Nos, most egy olyan kísérletet fogok bemutatni, aminél az ívlámpának a működését a gyakorlatban tudom szemléltetni. Ez természetesen nem a majd utcára kikerülő ívlámpa, hanem az ívlámpa eredeti belső részét fogja élővé és működővé tenni. A szénrúd, amiről oly sok szó esett az előbbiekben, az új jobb kezem mutató ujjánál található függőleges oszlop, ugye kettő szénrúdról beszéltem, most a bemutatáshoz a szemben lévő oldalon egy olyan rúd van, amely gázképző és az ívet védi a légköri behatások ellen. A csavar, amit most csavarok, és aminek segítségével a két szénrúdat egymáshoz képest közelítem, meg távolítom,
ez a csavar, ez úgynevezett differenciált csavar, tehát a két széndiokszidot egyidejűleg távolítja, meg közelíti egymáshoz. A másik csavar, az, aminek a mozgatását most próbálom demonstrálni, arra alkalmas, hogy a két szénrudat egymástól radiális irányba távolítja, illetve közelíti. Bemutatom egy leszereléssel, hogy végül is, hogy néz ki ez az egész mechanizmus. Én most ezt egy fogóval erősítettem csak a kerítésfalra. A mechanizmus lényege csillámpalával, más szóval muszkovittal szigetelt, ma már használatlan, nem használt szigetelőanyag, szigetelt két rud, és a két rudazat közötti hőszigetelés és elektromos szigetelése kívül ennek az a jelentősége, hogy a szétszedhetőségét, tisztíthatóságát biztosítja a rendszernek. A két szénrud befogó elemei, látjuk, hogy nem egyforma szénrudra méretezettek, méghozzá azért, mert a negatív, illetve pozitív szén nem egyformán fogyott. Az a anód, azaz a pozitív szén általában kétszer olyan sebesen fogy, mint a katód. Az egész általam forgatott, izzó, testet tartó állványzat egy lapra csatlakozott, amely lap egy bronz elemmel volt kapcsolva, csavarozva ahhoz a palakőhöz, amire a szépor és az izzó részecskék nyugodtan ráhullhattak. Látjuk, hogy a csavarok ricnizettek, illetve a könnyebb forgatás kedvéért keresztcsappal ellátottak. Nem Bill csavarjai, Billnek nincsenek csavarjai. Ez oldható, javítható, szétszedhető részekre egészen más szemléletű, mint a mai tárgyak. Nos, nem győzöm hangsúlyozni, hogy a munkát a nyomor, a pénztelenség, a gáncsoskodás és minden olyan körülmény gátolja, amely az ilyen munkákat általában szokta jellemezni. Bár köszönetet kell mondanom a budakeszi tanácsnak, mert eddig semmilyen akadályt nem gördítettek a munkám útjába. Remélem, a jövőben is így lesz. Két dolgot szeretnék itt mutatni. Most jelen pillanatban Budakeszin vagyunk. A műhely egy kihelyezett tagozatán, kicsit komikusan így nevezném a helyet. Az első dolog az a Fresnel lencse. A kezemben tartok egy olyan üveget, amely üvegen hosszirányú bevágások láthatók. Ilyen üveget alkalmaznak nagyon sokféle helyen, kezdve a repülőgépeken, a gépjárműveknek a lámpáinál, vízmérő, vízszintmérő berendezéseken, kis kézi nagyítókba. A Fresnel lencse lényege az, hogy nem folyamatosan vastagszik, illetve vékonyodik a lencse, amely vagy kerek, vagy négyzetes, vagy bármilyen alakú lehet, hanem fűrészfog található rajta. És a fűrészfog, amit mutatok, itt a hosszirányú rovátkák, a fűrészfog kiképzése és szöge a fénytörési törvények alapján a fényt vagy összegyűjti, vagy szétszórja. A mi esetünkben a nagyon erős pontszerű fényforrásoknak a tulajdonságai miatt szét kell szórni a fényt. A készítendő ívlámpának az egyik Fresnel lencséje van a kezemben. Bemutatnám a készítendő ívlámpa, amely elpusztult. A készítendő ívlámpának a tervezetét. Az ívlámpa függőlegesen fog állni. A középső eredetiben megmaradt tagja, ahova mutatom a tenyerem, oda fog kerülni. Egy eredeti öntvény. Az alapzat nem eredeti, a csavarok nem eredetiek, archaizálom a dolgot a kovácsolt szerkezetekkel, és ezek a kovácsolt szerkezetek a körbe futó Fresnel lencséket fogják keretbe foglalni. A teteje újra öntött. Ez a tetődísz, amit most mutatok,
Ez egyelőre egy kísérleti példány, a kísérleti üzemhez lesz, de megvan a bronz eredetie, ezzel fogom kicserélni, amely egy másik lámpáról való. Ennyi. Még két apróságot szeretnék mondani. Az egyik apróság az egy kis porcelán elem, amely egy csavarral ellátott olyan szorító, amely két darab vezetéknek az összefogására alkalmas. Azért mutatom, mert sokszor beszéltünk Bill szelleméről. Nézzük meg, hogy két vezetéket, hogy összeérintsünk. Ahhoz milyen precíz és finom munkát végeztek eleink, a jobb kezemben lévő porcelán elem egy menetes kis hüvely, a bal kezembe imitálva nem az eredeti, hanem egy új csavart csavarok ebbe bele, és a két drótot két oldalról beledugva a két drótot összefogja. A másik apróság, amit szeretnék mutatni, az egy csillám. Csillámot ma én nem tudok szerezni. Csillámot én úgy tudtam szerezni ehhez az egész munkához, hogy elmentem Tunéziába, és motorkerékpárommal elmentem Tunézia legdélebbi részére, a Sottokon túl, és a hegyekbe, a sivatagba, ez már a Szaharának a legsivatagosabb része, a sivatagba az egyik hegy oldalából bányáztam ki a kezemben lévő csillám darabot, amelyeket lapokra fogok hasítani, és az ívlámpába szigetelőanyagként beépíteni. Ennyi. Az ívlámpa második legértékesebb múzeális szempontból, második legértékesebb részéhez érkeztünk most, a márvány központi kapcsolótáblához. A márvány központi kapcsolótáblát nem Bill tervezte. Miért nem Bill tervezte? Nézzük meg először az anyagait. Márvány. Bill használ márvány? Nem. Bill szarműanyagokat használ. Szemléletesség. Bill eszközébe van szemléletesség? Frászt, menük vannak. Itt a műszereknek a mutatói egyértelműen és változtathatatlanul mutatják az ampér és volt értékeket. Kezelhetőség? Bill eszközét hogy kezelem? Bill eszközét egy menüvel kezelem, vagy jó, vagy nem, eltűnik a menü, ugrál, kijelölök, okézok, stb. Itt ehelyett a kapcsolások konkrét formában jelentkeznek. Megfogom a késes kapcsolót, amely a századforduló kedvenc kapcsolótípusa. Fölkapcsolom, bekapcsolom, kikapcsolom. A két rugóval előfeszített szikraoltó szarv egyértelműen és határozottan megszakítja az áramot. Bemutatom a kapcsolótábla régi eredeti díszítményét, két darab olyan oszlopot, amelyet remélem a restaurálás során jobb és bal oldalra vissza fogok tudni építeni. A biztosíték sajnos pótolt. A régi és eredeti biztosíték megsemmisült. Ez a biztosíték körülbelül 30 évvel későbbi. Az ívlámpák korától eltérő korú, de szerintem annyira nem lóg ki. A villanykapcsoló eredeti, és a helyi világítást, amelynek a lámpáját most bemutatom, a helyi világítást kapcsolja. A foglalat nem Bill foglalata, nem egy műanyag foglalat, hanem egy porcelán peremmel ellátott olyan részfoglalat, aminek a búrája, az külön, nem merem föltenni, mert összetörik, külön a műhelybe egzisztál. A lámpa tövébe egy díszítmény található, mint mondottam, a régiek nem voltak prostók, minden díszítettek. Egy kuplung szerkezettel a magasság beállítható. Egy érdekességet szeretnék mutatni a lámpám. Az érdekesség a felémeső oldalon látható, és egy háborús emlék, egy első világháborús emlék, nevezetesen egy gránátnak a gyújtó berendezése, ez az érdekesség. Az áram bevezetése olyan kis csavarral ellátott berendezéssel történik, amely a hajlékony kábelt, textilszigetelésű kábelt köti össze a központi áramforrással. Nagyon érdekes berendezés található a kezemnél, az úgynevezett polarizáló váltó, eredeti darab. Különlegessége az, hogy a mínusz-plusz polaritást fölcseréli, és így, hogyha átváltja az ember, az ívlámpán az egyik, illetve másik szén különböző égési idejét tudja kompenzálni.
A márvány gravírozott. A gravírozásnak a szép szecessziós díszeit mutatja most az ujjam. Lent egy konnektor található, nem Bill konnektora, egy porcelán konnektor, peremén kis ricnivel, hogy meg lehessen fogni. Fogott már valaki meg mai konnektort? Nem. Nem lehet kihúzni. Ezt ki lehet húzni, mert az újnak megfelelően hornya van. Az olvadó biztosítékokat mutatom itt alul, valamint fölöttük a műszereknek az árambevezető csapjait. A Királyi Állami Operaházból való ez a konnektor, látjuk, hogy nem szabványos, azért nem szabványos, mert az ifénylámpáknak a rendkívüli áramerősségéhez szükséges nagyon nagy áram átvezető felületet megfelelő távolságokkal azért, hogy nehogy az ív közöttük is kialakuljon, biztosítja. Itt oldalt, két oldalt látjuk a lóhere díszítményeket, elől egy faragvány tartja az egész kapcsolótáblát. Még körülbelül egy-két év, és a kapcsolótábla a helyén lesz, ha nem gáncsoskodik se a tanács, se az államigazgatás. Jó, ennyi. A műszer üvegét mutatom. A műszer üvege körbe fazettával ellátott. A 19. századról beszélünk, tehát nem Bill ablakáról, amely egy odaokádott műanyag darab. Ez az üvegablak, amely eredeti műszerüveg mintájára készült másolat. Ez az üvegablak körbefazettázott, amit az ujjam mutatja, és a műszer, lágyvasas műszer, mágnesét, hogy ne lássa a gépész, hiszen a számlapa fontos, de ugyanakkor ellenőrizni tudja, azért mattítva van ez a kis felület, amit az ujjam körül jár. Nézzük meg a műszernek a mutatóját. A műszer mutatója milyen szépen kiképzett. A túloldalon általában félholdba szoktak végződni a műszerek. Ez egy kicsit újabb ennél a félholdas rendszernél. Gőzgépeknél nagyon jól látszik ez a kékített acélból készült félholdas motivum. Itt a kékített acél csak a műszernek a hegyére vonatkozik. Na jó, ennyi. Ez megy, és akkor én ezzel fogok indítani. Szóljál. Majd levágok. Kevés az idő. És... tessék. Most pedig bemutatok egy olyan tárlót, amelynek több nevezetessége van. Mai nevezetessége a romák elleni védelemül egy páncélüveg, amely érdekesség azért, mert a MiG-15-ös repülőgépnek a golyóálló üvege, abból köszörültem ki ezt a formát. Érdekes egyébként, nem a mi témánkhoz tartozik, hogy a mai páncél... Nem is kifosszák, inkább szétrombolják. Gondolj arra, hogy a természet is hibázik. Ez egy nagy szerencse, különben az élet megsemmisülne. Bár én azt mondom, hogy az életnek az a célja, hogy szivassa az ember. Hát, az se jó a természetnek, ha megsemmisül az ember, és az se jó a természetnek, hogyha az ember sikereket ér el. A természet célja a szivatás. Amint várható volt, az áram az egyik pontról nem jut át a másikba. De hát ez teljesen természetes, úgyhogy az áram az áramnak